Minden máshogyan lenne, te is máshogyan lennél el tőlem, mint tegnap este. Megszoknád a hússzagát, megszoknád az ómokat, megszoknád az életem, miként a sajátodat. Ha én lennék a szerelmed, szeretnél, mert megszoktam, ahogy megszokásból rúgtalak magad elé az álmokat. A villanyt oltasz a sötétnek, és halkan picit szárazod őt, és magadba rakod a régi semmit, a megszokott soha el nem jövőt. Ha én lennék a szerelmed, biztos nevetnél néha. Persze nem többször, mint most, csak rosszabb vicceken. Ha én a szerelmed lennék, mindig máshogy neveznélek. Termések, állatok és izék, magamban most is beszélek. Ha én lennék a szerelmed, biztos, hogy a miénk lenne az egyszerű igazságok boltja, és te eladó lennél benne. Ősszel mindig lemennék a tengerpartra szottyos fügét enni a kiégett fű közül, akkor ha én lennék. Ha én lennék a szerelmed, sok szeretnél, mert megszokszom, ahol rúgtalod, a sok múlik majd a kémiálni. Már elterveztem mindent, egy életre elég a dolgunk, ígérem nem lesz sok időnk, egyedül lenni úgy már voltunk. Rám mondanád, hogy ez ő, csak el kéne hinned, és úgy kellenék neked, mint a levegő.